Tehát most gyrosz fogunk enni, és az összes visszajárót el fogjuk költeni majomvadászatra! Majomvadászat 2011 majomvadászat! Madapaki. Kezdődik. Menjünk körbe. Helyetlenség! Fura hangok jönnek a parkból. Ja, hogy lefele arra? Ja, akkor menjünk arra. Hogy? És minden így kezdődött. Töröröröm! Minek? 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 Nem jön a subis. Gyere, subi! Nem, a faszom, hagyjátok már, bazd meg, hát nem fog össze-vissza mászkálni ezek miatt, mert itt volt valahol, bazd meg. Amikor ott van egy... Ilyenkor szeretjük a legjobban egyébként. Bazd meg. Gyere, sétáljunk. Nem, mert a faszom sétál, majd hogyha szólnak, hogy megvan, akkor oké. Az nem fog lemenni, bazd. Nem, nem. Le kell mozogni a giroszt. Hagyjatok már giroszt, én nem ettem giroszt. Menjetek már lefelé, hogyha megtaláltak, akkor szóljatok, ennyi. Igen, de megyek, ha megtaláltok, szóljatok és megyek. Menjetek. Menjetek 100 métert lefelé. Oda-vissza mászkálni azért, mert Menjetek 100 métert lefelé, tudja, hogy nem lesz ott semmi. Úgyhogy menjetek lefelé. De hát ott lesz, bazd meg, mert ott volt. Jó, akkor menjél le. Néztük. Akkor menjél le. Csak adj pénzt. Adj pénzt, Nem, én lemegyek, üvöltsetek fel, hogy Subi itt van, és megyek. Na. A hisztéria kezdődik. Na, menjetek, menjetek. Subi a piszóár. Menjetek, úgyse lesz ott semmi, bazd meg. Ez a helyzet, ezek hülyék, bazd meg. Ezek kibaszott hülyék. De menjél te is utána, bazd meg. És megyünk. Megyünk. De nem tudjuk hová. Megtaláltuk. Dráma alakul. Nem teljesen. Úgysem működik. Megtaláltuk. Ez tényleg joystick, engedd le, ez már ki van Nem, kapcsolva. Márton, ki van kapcsolva. Megtaláltuk. Fantasztikus. Mi nem értünk hozzá, ez kulcs kell. Ez kulccsal kapcsolják be. Bekapcsoltam. Mivel? Kapcsolójával. Figyelj, a policia. Minket igen lecsuknak, hallod? Mindent a kibaszott. Csak játszani akarunk. Szólj a Subival. Most Hol meg a nincs Subi? pénzünk, bazd meg. Faszkalap. És mikor hallgat el? Taxis, kérjük meg, hogy váltson, hallod? Mikor hallgat el a zene? Semmikor. De akkor nem dalol. Nem, akkor nem dalolt. Mert nem hallottuk. De család, ne dobjál be semmit. A rendőrség hamarosan megérkezik. Ez itt a gép. Szerintem menjünk föl. A gép, ahol lehet nyerni esetleg fehér majmot. De itt nem lehet, itt csak sárkányt lehet. Márton megtalálta azt a gombot, amely bekapcsolja a gépet. Annak ellenére, hogy éjszakára kikapcsolták és lefóliázták. Mi megkísérjük a lehetetlent, nyerünk a sárkánynyerőgépen
fehér majom. De majmot a sárkánynyerőgépen nem lehet nyerni. Mátrai család, Bulgária, Szvető lesz. Ennyi. Leráztuk a csávót. Így igazából tudjuk, hogy nem működik. Nincs, nem Menjünk föl szerintem egy másikhoz. kapcsolat. De úgyhogy ne lássa a fiú. Ez az automata, honnan nem fogunk nyerni semmit, mert kikapcsoljuk. Kikapcsolta, látod? Mivel nincsen coin. És visszahúzta a Menjünk ruháját. vissza, és a kurva annyi. Mit gondolsz erről a helyzetről? Aludni szeretnék. Majom! Kibaszott majom! Téged hív a Subi. Milyen majom? Ki hív téged? Márton, ki az? Várjál? Mutasd meg! Azt hiszem a Subi. Subi, Aha. mit szeretne? A kövér srác. Mit Nem szeretne tudom. vajon? Inkább lenyomom. Szerintem is. Kövér srác nem tudom mit akar, de hát mi itt vagyunk, ő meg nincs itt. Megyünk aludni. Mit Nálam van szólsz? a szobakulcs. Várja. Tudod mit? Akkor menjünk egy másik Nálam van a úton. szobakulcs. Hoppá. Elfogadott hívás a dagat. Következő az, hogy kell szeretnünk 50 Telefonfülke. Nincs egyébként 50 sztotyikák se. egész kibaszott városban senkinek 30. nincsen 50 sztotyinkája! 35 sztotyinkám van. Nem. Veszünk holnap majmot. Nem, most veszünk majd. Most veszünk majmot. Kibaszott majom! Ha nem, akkor holnap is veszünk. Subi és Márton és Csanád megtalálták az automatát. Nincs benne majom, de majd találunk valami más állatkát. Nagyon csúnyák vagyunk mindketten. Közeledünk a tett helyszíne felé. Sehol senki. Szóval, az a harci helyzet elő, hogy fehér majmot itt, ezen a helyen nem lehet kapni. Mit lehet kapni? Ellenben van Mici Mackó másféle ruhában. Everyday, Ilyen Ezt a pirosat kevésbé. everyday sünike. Van tigris. És Gyere, van gyere, füles gyorsan! Füles csacsi. Márton irányít! Joystick. Tü-dü-dü-dü. 16 másodperc. A sünit szeretném! a kéket nyomja, kéket. A sünit! Ott a süni! Kurva anyádat! Még egyszer. Na még egy feles bele. Nem, letelt egy Tegyél bele egy Az feles. meg, ez egy Tegyél. gecigép, látod? A Figyelj. lentihez kellett volna menni. A zsűnék jó. ugyanolyan, A ez süni nem erről jó. szól, Nem, hogy mert ott ezzel kisebbek életek mennek vannak tönkre. Az a csacsi, az teljesen hogy gépre áll. Várjál, most él. Bazd meg. Elbasztak, Plüssállat nélkül nem megyünk haza, ugye tudjátok. A sünit pont nincs elkapható helyzetben, mert De bele a van süni akadva. legalább aranyos. Bele van akadva a gépbe és a megy dolog. akar, és megy akar, és megindult. Kicsit jobbra. És megindult. Basz Ó, meg! Szinte! Basz meg a faszomat, basz meg! A 50-es és Azért, jövök mert én, nem jó? ez az automata az, ami jó. Ez az automata kitalálta, hogy nem akar működni. Cisza, jó De lesz? nem, hát eddig... Cica jó lesz. Jó van. Tudod, mennyit dobtunk bele ebbe a szarba? Körülbelül egy 7 levát. 2 éve, basz meg. Várjál, van még. Helyes. Kell, hogy legyen 50-es. Kibaszott sok Nincs pénzt dobtunk bele ebbe a 50-es, szarba. nincs. Tessék. Yeah. Mi lenne, ha felfordítanánk és beledobnánk a izébe? Oda. Most indult. Hopp, elindult a Sziszti Igen. számláló. És már mozog is a kar. Mozog. És mozog. Nem lesz meg, az túl nagy. Lószart. Kék vagy piros? Amit akarsz. Pirosat nyomjad. Bazd meg családba. De ne szóljál be, te se kaptál semmit. Várjál. Nem ez az automata. Ez rossz. Ez egy automata. Ez nem az az automata. De ez egy jó. De ez egyik se az van, ki lehet cserélni. Ez ugyanaz az automata, hogy a többi, az a lényege, hogy sok ember sok pénzt veszítsen rajta. Emberi életek mennek Tönkre, tönkre. várjál, ez egy levás. Családok. Nézzük meg, hogy beveszi -e. Hoppá, ez 2 Hoppá, játék. úristen! De a csacsi az nem lesz jó soha. Kurva. Van még egy lehetőség, ne izgulj. Kicsit Márton, várjál. Nem, Peti még nem volt. Még a Peti tényleg nem volt. Mert ti akarsz? de csak szerezd meg azt a kicsi zöldet. Várj. Most várjál, most.
Talán jó. Mini balra. Komoly logisztika. Nincs jó helyen, ott nem lehet elkapni. Gecik. De van még 50-es? Menjünk le a másik automatához. Az ki van kapcsolva. Most a Peti Bekapcsolom, megpróbálja. bazd meg, hát most ez Nem kell! nem lehet, ez buzi. Az összes ilyen buzi már. Nem, mert abban kicsik vannak, és ezt meg tudja fogni ez a szaros. Nem találom meg őket. Emiatt. Márton benyúl. Nincsen 2 méteres kezem, bazd. Itt van még egy levás. Itt is egy Egy leva. De ne költsük el az összes kibaszott pénzünket be holnap, ebből már egy sört tudnánk Itt vagyok, inni. már itt vagyok. Dobok egy levát, jó? Ez 2. Úristen, 2 forduló. Ebben az egyik én vagyok. Hogy működik? Várj, most ez A joystickkal irányítja. Macska jó, vagy mi legyen? Mindegy, amit akarsz. Mi a kék gomb? Nem tudni, hogy mi a kék. Ne nyomd meg. Armageddon. Ne nyomd meg, mert meghalsz. Túl nehéz. Túl 10 másodperc. Nincs túl nehéz. Lehet, hogy a kék gomb. Nem lehet tovább menni. Ami a szélén van, ne próbáld meg, Peti, jó? Csak a közepére Mici próbálkozz. maszkóra gyúrjál rá, arra sapkásra. Csak ami középen van, olyan Várjál, próbálkozz. gyere erre. Még egy kicsit és erre felé. Ne, vissza. Mi? Csacsi vagy Mici Mackó? Csacsi, gyere. Oké, jó. Talán. Melyik piros? Piros. Kéket nyom meg, Nem a lehet kéket. megforgatni? Kéket nyom meg a kéket? Mindegy most már. Kéket kellett volna, mert lehet, hogy megfog. Köcsögök. Még van egy leva. Jó. Dob be, ha akarod. Nem, azt vagy előbb te dobtad be? Igen, nekem most a tírjon meg. Ezért Figyelj, emberi pénz. életek Mennek mennek tönkre! Figyeljetek. Emberek, párok, családok, nemzetek. 2 forduló. Dobd ki a kéket, hát a forgatja, de nem Kéket, biztos. nyomd meg a kéket. Nyomom, bazd meg, de Akkor nem nem. pedig semmi. Mit szedjek ki? Amit akarsz, bazd meg, Nem tudom, bármi. itt könnyű. Itt mellett a Mici Macit, azt a piros sipkás macit ott. Tovább, kicsit tovább. Merre? Elfele. De nem lefele, elfele. Ember. Na, Még egy próbáld meg a forduló. szvértes az ott hátra, de már nem volt hátra perc. Másod. Fél másodperc. Melyiket? Eléggé rámenni, mert meg. Állj meg. Nem tud. Nem jó helyen van. Próbálj a tigris. És a szélén van. Tigris. Tigris éppen vagy a leghátrébb, és picit visszább, és így Még kicsit meg. 7, 6, Így jó. 5. Nyomjad. talán. És forog, és nem, mert a hülye Maci miatt nem. Köcsög Mici Mac. Kibaszott Kurva életbe, bazd meg. Kurva életbe. Mi Hát lesz de most? ezen még erre még nagyon sok levát rá fogunk költeni, még egy kibaszott valamit kihagyunk ebből a szarból.